fokozatosan lecseréli a jelenségek helyes természetének megértése. Ez lenne tehát tulajdonképpen a harmadik nemes igazság, amit eddig összefoglaltunk. Ezután következik a negyedik nemes alapigazság, ami arról szól, hogy hogyan lehet mindezt a tevékenységet folytatni. Mi az a tevékenység, mi az az ösvény, amire rá kell lépnünk. A páli hagyomány azt tartja, hogy 3 tényezőt kell ehhez kombinálnunk. Az első a helyes erkölcs, egy morális tartás, a második az egyhegyű meditáció, a tudatnak az a központosítása, ami szükséges ehhez az elemző meditációhoz, a harmadik pedig a bölcsesség, és a bölcsességnek is 2 fajtáját különböztethetjük meg. Az egyik a mindennapi, hagyományos, konvencionális igazságok megértése, a másik pedig a dolgok végső természetének, a végső igazságnak a megértése, és az erre irányuló bölcsesség. Amikor megvannak tehát ezek az eszközeink, akkor kitűzhetjük azt a célt, amit szeretnénk az ösvényen elérni, és amennyiben ez a cél a személyes megszabadulásunk, tehát hogyha az arhat létre törekszünk, akkor megmaradunk egy korábbi szintnél. Ha viszont ezt a törekvést átalakítjuk, és az lesz az elhatározásunk, hogy egy korlátlan segítőkészségtől és együttérzéstől vezérelve minden érző lény megvilágosodására törekedve próbáljuk meg elérni a buddha létet, akkor ez a bodhicittának a kifejlesztése és egy más szintű irányultság. Kombinálva tehát a sikert hozó és összetett elemző módszereket a bölcsességgel elérhetjük azt a buddha létet, azt a buddha állapotot, amelyre törekszünk. Oh, yeah. Now about Tantrayana. There are 4 or sometimes 6 the different category. Now the today's tantric practice belongs to the first one, Triya. Triya Tantra. Now, now, of course, I'm not going to explain the detail, but the essential thing is now here, not only combination of the samadhi and wisdom, but here combination of the panya or wisdom and method. Here method means altruism. No, I think here, I think the altruism's basic aim is Buddha's the form body. Because the aim of or purpose of altruism is helping, serving infinite sentient being. So the serving, not some miracle power, but serving, you see, they show the practice. So that's true speech, serving infinite sentient being. Of course, like Jesus Christ and Muhammad, all these, you see, mainly, you see, serving humanity through their teaching. So now, in order to carry teaching, serving others through teaching way, the body. Of course, according to Christianity, the Father almost formless. But Father we cannot see directly.
So his only son, you see, come, Jesus Christ. Like that. So therefore, you see, the ultimate sort of main aim of sort of the infinite altruism is the form body. Now form body and then formless body, Buddha sort of mind. A Sanskrit word, Rupakaya and Dharmakaya, these two things. So both need his own sort of today, right sort of causes of continuation. So therefore, the deity yoga comes to the picture. This moment looks, you see, to visualize oneself as a deity is rather deceiving ourselves. Deceiving ourselves. We are human beings. It is true. It is fact. It's a reality. Yet, to visualize oneself as a deity is silly. Now the question is, the reason is, the ultimate Buddhahood level, the Dharmakaya, formless body, you see, its continuation is this moment, this very moment, meditate on Shunya. So no other sort of appearances, all stop. Just ultimate reality, like that. So this practice, similar that of formless Buddha's body, Chugu, this one. So similarly, the form bodies, the Buddha, also need sort of similar sort of continuation. So this body, which produced by ignorance, this body cannot transform Buddha's body. In further practice in Tantrayana, the special body, sometimes it called rain body, rainbow body, or rainbow body. Sometimes you see the illusory body, illusory body, illusory body. Like that, there are certain sort of method, and we all have the potential of these things, this body. So for something like preparation for that, now this moment we visualize ourselves a deity body. Now that sort of in our mind, in mental level, in the vision, some kind of the deity body, that also ultimately come through wisdom, developed through wisdom. So here, this moment also, firstly, we meditate on the ultimate reality of oneself. Then that realization itself, in our imagination, that wisdom transforms deity body. So here, and then also at the final stage, Buddhahood, the form body and formless body also something like union. So through imagination, this very moment, visualize the deity body, in very nature is wisdom. So some kind of combination, this moment we imagination, visualize the understanding of ultimate reality, that itself
transform